Megszűnt a régi hatalom, mondta az egyik szónok, a párt és a kormány nincs többé. Igenis? Pillanat, nagyon szép mondat hangzott itt el, hogy nem egy nép Románia, igenis nemzetiségek élnek benne, és ők ugyanúgy szeretik a nemzetiségüket, mint magukat, és el kell ismerni, hogy nemzetiségek élnek Romániába, nem ahogy a zsarnok kijelentette. Köszönöm szépen, hogy emlékeztettél erre, ez valóban rendkívül lényeges számunkra legalábbis. De visszatérve tehát, a párt és a kormány nincs többé, hangzott itt el, úgyhogy Romániában a hatalmi szervezetet teljes egészében újjá kell építeni, a forradalom még csak néhány órás. A hatalom a nép kezében van, hangzott el, ezzel együtt a hatalmi viszonyok nem egészen tisztázottak, hiszen, mint látták, a televízió épületét a régi rend híveitől kell megvédeniük az új rend híveivé fölesküdött vagy fölszegődött katonáknak. Nagyon jelentős, hogy a belügyminisztérium erőit, tehát a biztonsági szervezetet is a hadügyminisztérium, a Nemzetvédelmi Minisztérium alá rendelték, így ma a Nemzetvédelmi Minisztérium tulajdonképpen Románia ura. Elhangzott az is, hogy fölkészülnek majd a szabad választásokra. Ezek voltak azok a nagyon lényeges gondolatok, nagyon lényeges politikai gondolatok, amelyeket én itt feljegyeztem magamnak. Kérem szépen, egy közérdekű bejelentés még, Romániából kezdenek a sebesültek átszivárogni a magyar határon. Épp ezért a Berettyó újfalusi kórház kéri az állampolgárokat, aki tud, jelentkezzék véradásra, nincs elég vér ahhoz, hogy valamennyi román sebesültet ellássanak. Ez alatt a 3 óra alatt önöket tájékoztattuk arról, hogy Nicolae Ceausescu Románia diktátora megbukott. Jelenleg nem 100%-ig bizonyos, hogy hol tartózkodik, de nagyon valószínűsíthető, hogy feleségével, Elena Ceausescuval együtt őrizetben van. Romániában a nép, amelyiket gondolom épp olyan mohó szabadságvágy fűt és fűtött, mint Kelet-Közép-Európa más országait, utolsónak megszabadult ettől az igazán gyűlöletes férfiútól. Kérem szépen, önök nem tartoznak azzal, hogy felhagyjanak a romániai közvetítéseink figyelésével, hiszen 17 órakor kezdődik a péntek délután, és ebben természetesen nyomon követjük a romániai bukaresti eseményeket, lehetőleg ismét élő közvetítésben. És nem csodálkoznak, ha külön figyelmükbe ajánlom, hogy figyeljék a tévéhíradót fél 8-kor, ahol összefoglalót fogunk adni az egész nap ennek a rendkívüli forradalmi napnak az eseményeinkről. Azoknak, akik velünk tartottak, köszönöm szépen a figyelmünket. Ma délután igazán jó volt együtt lenni önöknek és figyelni Bukarestre. Köszönöm tehát még egyszer, a viszontlátásra 5-kor kezdődik a péntek délután. A Dél-Erdélyben állomásozó legnagyobb Securitate egységről van szó. Van egy egészen friss hír is Bukarestből. A bukaresti televízió arra figyelmeztette a lakosságot, hogy Nagyszebenben és Temesvárot valószínűleg megmérgezték az ivóvizet, ezért senki ne igyon a közkutakból. Hogy ki mérgezte meg, az hát gyanítható. Ez gyanítható, a televízió. Attila, most megérkezett egy kollégánk, aki ugyancsak figyeli a román adást, úgyhogy te most kérlek tedd le a fülhallgatót. Juhász Juditot mutassa, engedjék meg, hogy bemutassa másfél esztendeje honfitársunk itt Magyarországon. Attila, téged pedig arra kérlek, hogy ugyan nem hírszerkesztő vagy, hanem költő és író, de most ezt a műfajt is próbáld ki. Egész tömören kérlek, foglald össze, mi történt ma Romániában. Hát a mai nap eseményeit azért tudom iszonyatosan nehezen összefoglalni, mert egész kora délután és késő délelőtti óráktól lent az aulába összegyűlt kollégák számára fordítottam szinkronba az eseményeket, úgyhogy szinte csak átmentek rajtam a hírek. Attila, erről készítettük is, te nem tudsz róla, de készítettünk erről egy felvételt, ezt nem sokára látni fogják majd a nézők. Most a következő, ami a leglényegesebb dolognak tartok, azt, hogy a nagy vezérkar legfontosabb emberei, tehát nem csak a szárazföldi csapatok tábornoki kara, hanem a légügy is melléjük állt, tehát a felkelés mellé, vagy a forradalom mellé állt, és ami nagyon lényeges az ebben, hogy a táromnak, tehát a légi közlekedésnek az országos parancsnoka közölte azt, hogy készen állnak. Ez az ottani Malé. Igen, szóval ez a igen, de ez belső, Romániában létezik belső légiforgalom is. Tehát készen állnak a repülőgépek arra, hogy az ideiglenes tanácsokat a különböző megyékből azonnal Bukarestbe szállítsák, ahol ezekben a pillanatokban ülésezik a Nemzeti Megmentés ideiglenes tanácsa.
Nagyon fontos, hogy előkerült, mindenki úgy tudta még másfél órával ezelőtt is, hogy Mázilu, aki hajdanában az ENSZ mellé akreditált román diplomata volt, úgy tudták, hogy tegnap este véglegesen eltüntette a Securitate, ez nem igaz, szerencsére. Kb. 20 perccel ezelőtt láthattuk, amint a bukaresti Palota téren beszélt a tömeghez. Ő lehet talán az egyik központi kulcsfigurája a román változásoknak. Említetted a Nemzeti Megmentés Tanács, hogy van ilyen. Most alakul ezekben a pillanatokban. Ez az egyetlen név, akit tudunk ebből a körből? Valószínűsíthetően ez a tanács fogja átvenni az ideiglenes kormányzást, bár előre jóslatokat nem lehet közölni, hisz a nézőink közül, akik látták a délutáni műsort, láthatták, hogy bent a stúdióban is össze-visszaság volt, mert amikor a Securitate küldötte, aki bejelentette 140 mérnökkari Securitate-s tiszt nevében, hogy átállnak a felkelőkhöz, elkezdett beszélni, szinte belé folytották a szót, meg azt is lehetett látni, amikor a paroli nélküli milicista, nem tudom milyen rangja lehetett, ő Bukarest parancsnok helyetteseként mutatkozott be, közölte, hogy a milícia, tehát az ottani rendőrség alakulatai átálltak a forradalmárok mellé, hogy leteszik a fegyvert, visszavonulnak a kaszárnyáikba, és csak a forgalom irányítására szorítkoznak. Volt két olyan hír, ami számomra teljesen döbbenetes volt. A zajból, tehát az alapzajokból kellett kiszűrni. Az egyik, hogy talán a vérközpontot felrobbantották, volt egy hirtelen segélykérés arra, hogy minél több vért. Ami biztos, az ottani elitkórházat, az Eliászt, ami mindennel el volt látva, ami az égen és a földön létezik, azt átvette már a bukaresti forradalom, és a gyógyszereket az arra, tehát a szükséget szenvedők számára szállítják a többi kórházakba. Rendkívül sok a sebesült, olyanok is beszéltek kora délutáni órákban, akik az adásból derült ki, hogy tegnap még az Intercontinental szálloda előtt, tehát a Magéru sugárúton barikádok voltak. Volt egy bejátszásunk is arról, hogy éjszaka hogy tüzeltek ott. Elragad a hív, Attila. Engem igen, mert megpróbálom tömören és gyorsan. Mit tudunk a diktátorról és családjáról? 3 egymás utáni hír is volt róla. Szerencsére nagyon jól szervezett, ebből is látszik, hogy a hadsereg mindenképpen mellettük van, hisz amikor a... Ki mellett, nem Ceausescu? Nem, a forradalmárok. Itt ha a Ceausescuról van szó, akkor az egyes szám, többé nem fejedelmi többet. Tehát menekülés közben gépkocsit váltott, egy piros bukaresti rendszámú kocsiból átszállt egy fekete dömbovicai rendszámú kocsiba, majd jött egy olyan információ a bukaresti televízióba, miszerint elfogták. Azt is közölte a bukaresti televízió, hogy a princ mosteni torkként mutatták be, tehát a trónörökös Nicu Ceausescu, aki túszokat akart szedni egy agrár központban, sikerült ártalmatlanná tenni, és valószínűleg elfogták. Na most a népharagra jellemző, és ez nagyon tetszett nekem, hogy az egyik legvehemensebb fiatal ember azt mondta, hogy nem halálra kell ítélni, hanem életre, hogy ugyanazt a 200 grammos húsfejadatot kapja, mint amit a nép, és ugyanúgy álljon sorba, és ugyanabból a 800 lejes nyugdíjból éljen meg, amiből a többiek. Judit, van valami rendkívüli, mert te hallgatod az adást? Most arról van szó, hogy nagyon sokan el kellett hagyják az országot. Sok az országnak értékes emberei, és hogy ők is románok, és szeretettel forduljanak feléjük. És ki az, aki beszél? Nem tudom, azt nem hallottam. Attila, te sem ismered? Nem mondta a nevet. Nem ismered. Nem ismerem fel Jó, az köszönöm arcot. szépen egyelőre, de hogy a sajtó televízión kívül is természetesen milyen gyorsan az eseményeken van, hogy úgy mondjam, ne arra, hogy én sem ismerek téged. Seres Attila vagyok. Feledi Péter, Seres Attila, a Népszabadság újságírója, aki mutasd meg, melyik kamerának, a 2-esnek. Tehát is mondd el, hogy mit tartasz a kezedben. Hát mindenek előtt azt mondanám el, Várjál, ide jövök, mit tudom. hogy ez itt nem a reklám helye, nem valamiféle vagy magamutogatásból hoztam be a Népszabadság külön kiadásának kefelevonatait, hanem azért, mert szeretnénk tükröztetni, hogy a Népszabadság ebben a rendkívüli helyzetben szintén szeretne megfelelni az olvasók igényeinek. Meggyőződésem, hogy mindenki ki van éhezve most azokra a hírekre, amelyeket Romániából várunk. Mikor lesz ez az utcán? Ez a lap, amelynek mondom most kefelevonatait tartom a kezemben, is 4 oldalas lesz. Nagyon remélem, hogy egy bő fél órán belül az utcán van, 5 forintért lehet majd kapni. Budapesten, és aztán szállítják vidékre úgy tudom, is? 30 000 példányban
jelenik meg. Azt nem tudtuk megoldani, hogy vidékre is elkerüljön, de a lap jó része a vidéki számokban benne lesz. Ahogy én tudom, bár nem dolgozom túlságosan régen a Népszabadságnál, de ez a lap történetének első külön kiadása. Én azt hiszem, hogy a pillanat méltó arra, hogy a Népszabadság tulajdonképpen erőtartalékait mozgósítva, hiszen karácsonyi 32 oldalas számunkat, valamint egy szatirikus szilveszteri számot tördelünk éppen, de mindent félbehagytunk, hogy ezt a külön kiadást ki tudjuk nyomni. Köszönöm szépen, hogy behoztad, és hadd olvassam fel ezt a címet, mert ez fontos. Európa szabad. Köszönöm szépen, Attila, tisztelt nézőink, vegyék az újságot, olvassák. Most nyomták a kezembe a következő hírt, Bandi, de nem ez a lényeg. Azt mondja, a Vöröskereszt kéri, mondjátok be, hogy egy bizonyos telefonszám, gondolom ez a Vöröskereszté nem működik, de a posta dolgozik. Tehát ez a bizonyos vöröskeresztes telefonszám, ami nem jó, 13 950. Hogy is működhetne egy így kezdődő telefonszám? Készítettünk, Péter, összefoglalót, képes összefoglalót is a napról, esetleg abból nézzünk meg egy bejátszást, hogyha azt hiszem készen van Őri Szabó Zsolt vele, ugye? Zsolt? Hol vagy Zsolt? Igen. Ebben a sorrendben vannak a felvételek. Elé mondani valamit, óhajt? Az első bejátszás elé mindössze annyit, hogy én próbáltam keresni kifejezetten emberi vagy magánemberi pillanatot is a történések között, és az első az ezzel kezdődik, még akkor is, hogyha jól emlékszem, egy katona jelentette be. Akkor nézzük. Viktor, ca să ne permiți ce Victoria noastră. Ebben a pillanatban megszületett egy televízióépület előtt egy gyermek, akit valószínűleg vagy Viktornak, vagy Győzőnek, vagy Viktoriának fogják elnevezni. Ezek a dokumentumok százával és ezrével vannak, és ne semmisítsék meg őket, mert szükség van erre. Mert vannak szakemberek ezekhez, akik értenek, és ezeket tanulmányozni kell. Nem hiszik el, hogy milyen bűncselekményeket követtek el ezek, és emiatt van szükség erre, hogy ne égessenek el semmit. A nagy veszély, amely most körülöttünk van, hogy nehogy kirobbanjon egy anarchia. Már vannak jelek, amelyek fosztogatnak. Ez nem egy jó jel a változáshoz, amelyek most végbe mennek ebben a momentumban. Meg kell szervezni, és most kellene meglátni, most kellene úgy szervezni, hogy valóban bebizonyítsuk az embereknek, hogy mi is képesek vagyunk arra, hogy jól szervezzünk meg dolgokat. Ja, már mi vagyunk, elnézést. Tisztelt nézőink, rengetegen keresnek meg minket telefonon, a legkülönfélébb módokon. És jó érzés tudni, hogy amikor mi 10,5 millióan ezen a 93 000 négyzetkilométeren oly sok szempontból nagy bajban vagyunk. Jó érezni és tudni, hogy azért nem veszed ki belőlünk, akárhányan is mondják, a tartás, a szeretet, az adni akarás képessége. Úgyhogy most engedjék meg, hogy néhány ilyen gyors felajánlást ismertessünk önökkel. Ezek állampolgárokhoz szólnak, intézményekhez. Én elkezdem. A Volán Tefu forgalmi igazgatója, Jancsina Lajos kéri, hogy a Mogyoródi úti Tefu telephelyről útlevéllel rendelkező gépkocsivezetők jelentkezzenek, hogy Temesvárra és Kolozsvárra gyógyszer segélyszállítmányt vigyenek. Kéri, hogy a telephelyen sürgősen jelentkezzenek, a máltai segélyszolgálat beérkezett szállítmányait kell továbbítani. Még egyszer, tehát a Volán Tefu Mogyoródi úti telephelyére várnak gépkocsivezetőket, akiknek van útlevele. És most híreink következnek. Bálint Gyuri bácsi. Kezemben van a Magyar Demokrata Fórum Ferencvárosi szervezetének a felhívása. Pillanatilag valami furcsa dolog történik, az előbb azt közölték, hogy az a hadsereg csoport, ami a tér felé közeledik, az a mi hadseregünk, mondta a beszélő. Majd kérlek szépen titeket, mondja a mikrofonnál álló férfi, hogy közöljétek velünk is, hogy mi van. Tehát ők se tudnak semmit arról, hogy mi történik.
beszéljetek, mert De ne így. mert nem lehet érteni, hogy mit mondtok. Nem lehet, írtó hangzavar van, nem lehet pontosan, lőnek valahol. Hallotok lövészzajt? Ők mondják. Ők mondják? Tisztelt nézőink is természetesen az élő bukaresti képet látják most. Tehát azt, amiről Vári Attila beszél. Igen, egyébként ez egy csodálatos volt a nap folyamán, hogy tulajdonképpen a forrad, ez egy olyan élő adás volt a televízióban, hogy ott közvetítették a forradalmat. Most azt skandálják, hogy nem fognak erről a térről távozni. Egyszerűen a hírek annyira bizonytalanul érkezhetnek magához a vezérkarhoz is, és most ebben a pillanatban Radu Ábágyiú fog beszélni, aki Bukarest közélelmezésével van pillanatilag megbízva, és aki már kora délutáni órákban elmondta azt, hogy a legfontosabb az, hogy valahogy az élelmiszer ellátást biztosítsák. Különösebb nincs most. Jó, természetesen szóljatok. Tehát akkor Váci Szabó Márta. És valójában nagyon ellenőrizhetetlen információk kerülnek nyilvánosságra. Az egészségügyi vezetés természetesen mindennemű segítségnyújtásra felkészült, de mindenekelőtt azt szeretném elmondani, hogy legelőször is a szükségleteket kell nagyon pontosan megismernünk. Közlemény, hogy ez is a történelmi pillanatot jelzi, hogy egy miniszterhelyettes így hozta be, odaadta Kertész Zsuzsának, aki most felolvassa. A Romániából folyamatosan érkező hírek hallatán a Magyar Köztársaság kormánya kinyilvánítja készségét arra, hogy a rendkívüli helyzetben azonnali segítséget nyújtson a Romániában megsérült személyek orvosi ellátásában. A Magyar Egészségügyi Szolgálat fölkészült arra, hogy a Magyar Vöröskereszt közvetítésével gyógyszereket, vért, egészségügyi felszereléseket és, ha szükséges, szakembereket küldjön a szomszédos országba. A minisztertanács köszönetét fejezi ki az állampolgároknak, valamennyi közösségnek, szervezetnek, a kormányszervekhez érkező önzetlen felajánlásaikért. Felkérte a Magyar Vöröskereszt országos vezetőségét a segítségnyújtás szervezésére. A bonyolult és gyorsan változó helyzetre való tekintettel fölhívja a lakosság figyelmét arra, hogy a segítő szándékú kezdeményezésekkel ne romániai ismerősökhöz, intézményekhez, hanem a Magyar Vöröskereszthez forduljanak. Tisztelt nézőink, tehát a Magyar Köztársaság kormányának közleményét hallották. Egyébként a Magyar Vöröskereszt főtitkára itt ül mellettünk, de dr. Kökény Mihály még szeretne valamit mondani. Még annyit szeretnék elmondani a károkról, de mindenféle nemzetközi egyezménnyel, mindenféle elemi erkölcsi normával ellenkezik, és én nem is tudok arról, még talán a második világháború alatt a hitleristák sem tettek olyat, hogy kifejezetten vöröskeresztes jelzésű intézményekre lőttek, azokat bombázták. Szóval egyszerűen minősíteni nem lehet, jelzőt nem lehet találni erre a borzalomra. És mielőtt Őri Szabó Zsolt kollégám beszélget a Vöröskereszt jelenlévő egyik vezetőjével, tehát megismétlem azt a telefonszámot, amelyet Kökény doktor mondott el, 13 30 926-os. A másik is jó? Igen. A másik is tehát jó. A másik pedig 13 37-es 599. Ide aneszteziológusok jelentkezzenek. És olyan kollégákat is, akik román nyelven tudnak. Ez is és vállalják, hogy elutaznak. És vállalják, hogy akkor, amikor a helyzet ezt lehetővé teszi, elutaznak. És még egy, itt van a stúdióban, igen, itt van még Dr. Vas Ádám. Dr. Vas Ádám és dr. Kulcsár György. Mind a ketten az Egészségügyi Minisztérium vezető munkatársai. Ők most elmennek oda, ahol minket tudnak hívni, kedves nézőink, a megszokott ablaktelefonszámokon. Zsuzsa, mennyi is az ablaktelefonszám? 533 233 532 666. Péter, még annyit hadd mondjunk el, hogy Vas doktor az imént azt mondta az adás kezdetekor, hogy ugye tekintettel a Temesvári és melyik volt ez a másik település, ahol állítólag a bukaresti televízió szerint megmérgezték a vizet. Szeben, köszönöm szépen, a szebeni vízmérgezésre való tekintettel, ha szükség van rá, akkor az Egészségügyi Minisztérium Vas Ádám vezette főosztálya megszervezi pillanatokon belül azt a küldöttséget és különítményt, akik kinn a helyszínen szívesen segítenek egyrészt a dolgok diagnosztizálásában, másrészt pedig a mentésben. Még annyit akkor, hogy tulajdonképpen kiknek a telefonját várja Vas doktor és Kulcsár doktor? Én azt gondolom, hogy ahogy a közleményben is elhangzott, most mindenféle segítséggel, és gondolom itt a következő beszélgetésben erre Stuchlik úr kitér,
azt gondoljuk, hogy a Magyar Vöröskeresztnél jelentkezzenek. De természetesen itt az adásban... Folyik a legelső szabad tévéhíradó. Elmondták a nemzetközi visszhangokat arról, ami Romániában történik. Többek között azt is megnézte az óráját a külpolitikai szerkesztőség bemondó, és mondta, hogy ezekben a pillanatokban kerül Budapesten utcára a külön szám, amelyvel foglalkozik. A Népszabadság külön szám, akkor lehet, hogy ott is néznek minket. Azt hiszem, pillancsunk vissza megint a mai nap eseményeire, amit Őri Szabó Zsolt készített. Van még, úgy tudom, még egy összeállításod, ugye? Még 2 van, ami most következne, az egy rettenetesen számomra nagyon érdekes bejátszás, hiszen azt hiszem, hogy nem lehet eldönteni ebben a pillanatban, hogy egy teljes pálfordulást, vagy pedig az igazságot tartalmazza. Nézzük meg. Ezek a kitüntetések az emberek... Ezeket a válpáltokat nem lefokozásképpen tétték le rólam, hanem az emberek nyomására történt. A rendőrség a nép mellett áll, a milícia a nép mellett áll. A milícia tiszteli a népet. A milícia a népet védi. A milícia mindazt megvédi, ami a nép alkotó tevékenységének a terméke. Használják föl a milícia minden szervét.